Hát sok szeretettel köszöntöm Önöket ma délután az első dések évvégi műsorán. Eltelt egy tanév, és a gyerekek rengeteg mindent tanultak ebben az évben. Megtanulták az iskolai élet szabályait, megismerkedtek társaikkal, tanítóikkal. Már tudnak írni, olvasni, számolni. Sokuk mást is elsajátított ebben az évben, együttműködni, alkalmazkodni, türelmesnek, elnézőnek lenni. Nem volt egyszerű feladat, de azt gondolom, mindnyájan helytáltak. Nekem sem volt könnyű ez az év, új hely, új kollégák, új helyzetek, más gyerekek, más rend, másfajta elvárások. Én is nagyon igyekeztem, remélem sikerrel. De amikor elfáradtam, vagy nem sikerült valami, és türelmetlen voltam, a ti gyerekeitek támogattak, olyankor kaptam a legtöbb rajzot, a legtöbb ölelést. Ezt nagyon köszönöm nektek. Egy szó mint 100 dolgos évet tudhatunk magunk mögött, és ehhez a ti együttműködéseteket is köszönöm. Ebben a műsorban egy csokorra való verset, mesét, dalt és táncot adunk át nektek. A kedvenceket próbáltam meg összeválogatni. Fogadjátok nagy szeretettel, jó szórakozást kívánok hozzá. Részben az anyukákról szeretnénk egy picit megemlékezni, ugye ez itt így hagyomány, hogy együtt a kettő, a tanévvégi műsorban kapnak helyet az anyukák, nagymamák, tehát az első rész az anyukáknak fog szólni. Álljatok föl, gyerekek! Ág István, virágosat álmodtam, édesanyám, virágosat álmodtam, napra forgó virág voltam álmomban. Édesanyám, remek fényes nap voltál, napkeltétől napjutáig rajottál. Hóvá néptek kis nyúlacska, ingyom-bingyom táli
A következő részben a tanévben tanult versek, mesék, dalokat mutatják be a gyerekek. Igen, az első már hallható Fazekas András előadásában a török és a tehenek, de természetesen most Émes Máté, hallgassuk meg. Mond a török és a tehenet. Volt egy török Mehemet, sose látott tehenet. Egyszer aztán Mehemet lát egy csomó tehenet. Mi? Én vagyok a Mehemet. Mi vagyunk a tehenek. Csodálkozik Mehemet. Ilyenek a tehenek. Számlázatja Mehemet. Hányfélék a tehenek? Meg is számol Mehemet. 3 féle tehenet. Red feketét tarkát, meg ne fogd a tehén farkát. Nem tudta ezt Mehemet, felhúzták a tehenet. Megtapsoltak meghajlás nélkül is. Mondta nekik, hogy hajoljanak meg, de hát meg volt a tapsant is. Rendben vagyunk szerintem. A következő Orvos Kristóf fog nekünk egy verset elszavani, és hát nagyon büszkék vagyunk rá, mert a magyar nyelv hetén ezzel 3. helyezést ér el. Fogadják szeretettel. Kovács Barbara a csacsi, kéne csacsi, egy olyan igazi, az hiszem vele, tudnék jól játszani, bufuznak hívnak, adnék neki enni, és úgy szeretném, mint ahol senki. Apa kinevetett, és vett egy videót, jobb lett volna csacsi, ha nem fogyaszt államot. Új kocsa gyűjtünk, érted? Új kocsira. Nem fogtam, hogy jó, remélem nem a csacsira. Jaj, fiam, hagyjál már ilyen butasággal. Miért is kezdenénk a magas jószággal? Hol szaladgálnak, mivel etetléd, és hol aludnak? Ágyadba vinnéd. Kivértem a szobámba, égbe féle csacsi, csak az ágyamat innen picit arrébb tolni. Igen, aludni bevinném az ágyba. Nem is kéne más, csak talán még egy párna. Anya azt mondta, ne légy ilyen buti, lakásban nem való egy igazi csacsi. Jó, de majd a megnövök, veszek egy nagy kertet, ültetek bele kórút, vetek bele füvet, nem veszek videót, nem veszek új kocsit, lesz sok pénzem, és végre vettek egy csacsit. A következőben egy rövid mesét szeretnék elvágni. A kakas, meg a kecske. Esténként megvesik a dolgokat, és a 2 dologban nem tudtak megérteni, és kinek nézik a legjobban. Nincs jobban teljesülője. Mondta a egeret fogni se rossz, csak fáradtságos munka. Ugyan a tej, a kukorica vagy az áfa sokkal jobb. Szólt a kakas. Igazán finomságot szól. Mennyit szóltok meg ebben már életemben? Mondta a kutya. Viszpinátba fogtatni, főleg ha illatod, nagyon jó ám. Mondta a kecske. Vitatkoztak, de nem tudták elkezdeni ki a legfinomabb. Ki jött az ipa, vagy a magva, vagy a vártét, a levél odaáll, magad elé tartod a bábot, jó kis meghajtod. Zárd Zoltán tavaszi dal. 1, 2, 3, 4. Kitűzik-e valami? Elég, hogyha tudom én, tavasz elég futok én. 1, 2, 3, 4. Te kis nyuszi hovám én. Se erdőbe, se része, a szép tavasz elébe. 1, 2, 3, 4. Te kis madár vígan ég. Olyan szép a dalon jártad,
Jánosnál. Ajjaj, hol volt, hol nem. Volt egyszer egy iciri-piciri házacska, ott lakott egy iciri-piciri kis macska. Annak volt egy iciri-piciri kisökre, rátalál egy iciri-piciri kisnökre. Csizmát húz az iciri-piciri kismacska, hová lett az iciri-piciri barmacska? Bejárja az iciri-piciri kiserdőt, és nem látja az iciri-piciri tekerdőt. Bejárja az iciri-piciri, nem látja az iciri-piciri kószáron. Rátalál egy iciri-piciri kisnökre, bánatában iciri-picirit meglökte. Felfordult az iciri-piciri tököcske, benne a két iciri-piciri ökrécske. Megörült két iciri-piciri ökrének, vége van az iciri-piciri mesének. Bartos Erika, tündérvers. Volt egyszer egy tündér, arany volt a szája, patak volt a szikre, zsenge fű az ágya, fürge volt a lisztje, mesztelen a lába, margaritát fűzött, hullámzó kajába, elgőmegő óvta, volt egy jó barátja, mécses hordócsöpnyi, Szent János bogárka. Patakpartján este csillagokat néztek, hajladozó fűben együtt heverésztek, felszálltak az égre, hintáztak az ágon, el is nyomta őket, könnyedén az álom. Hajt legyen a légtől, ha erdőbe mennél, hát ha ott van most itt, valahol a tündér.
Tudtam nekem is, piros volt az óra, naplevél nagy híre, lelógott a forba. Csoda egy kutya volt, halsugáron lovagolt, csillagfejű csikókat telett udvaromba. Csodálkoztok, elhiszem, nem láthatta senki sem, fénykép sincsen róla, én is csak egyszer láttam, úgy álmodtam róla. Jánoska Levente is indult a magyar nyelvhetén, ő is a szavaló versenyen vett részt, nem ért helyezést, de a verseny nagyon szép, magas. Bársony Kató, a Pecske érkezése. Felhők puha táborából, vándor madár repül bátran. Az éjjelhez közeledve, drótra ül, mert megpihenne. Álma előtt énekelget, felkelt vén a nagy figyelmet, előbújik csillag és hold, csak nem kis meccske dalaszol. Táncra felpil így az égbolt, vidám esték milyen rég volt, örülnek az új tavasznak, ma éjjel már nem alszanak. Csanádi ébredt nap hívogató, süsköl nap, fényes nap, kis kakasz kukorikkal megvirrat. Csillagok kialusznak, hószakadok szakadoznak, aranyajtók hasadoznak, süspölnek. Vörös Sándor davat köszöntött. Sándor napján megszakadott siet, József napján eltűnik a szél, zsákban Benedek hoz majd meleget, nincs több vázás, boldogak él. Márton sírését doboltatik, minden kislány féljen adatik, legelép, aztán feketék, végig barnás és a maradik. Itt a tavasz vessük már, a zserdő fecskék. Egy bábelőadás következik a Nyulacska harangossája. Volt egyszer egy nyulacska, volt annak egy szépen szóló harangocskája. Egyszer lefeküdt a bokor tövébe, és a bokor egyik ágára felakasztotta a harangocskát. De mire felébredt, a bokor helyében nagy fát látott. Fa, az vissza szépen szóló harangocskámat. De a fa nem adta vissza a harangocskát. A nyulacska elment a fejséhez. Fejse, vágj ki a fát, hogy a fa adja vissza a szépen szóló harangocskámat. Sajnos nem tudom, életlen vagyok. Menj el a köszörűkőhöz, és kérd meg, hogy fenjen meg. A nyulacska elment a köszörűkőhöz. Köszörűkő, fenn meg a fejszét, hogy a fejsze átpadva adja vissza a szépen szóló harangocskámat. Nem felem meg a fejszét, még nem hagy meg a víz. A nyulacska elment a vízhez. Víz! Hajtsd a köszörűköt, de köszörűkő fenje meg a fejszét. A fejsze vágja ki a fa, adja vissza a szépen szóló harangocskámat. Nem hajtom meg a köszörűköt. A nyulacska elment az egérhéhez. Egér, itt meg a vizet, víz, hajtsa a köszörűköt. A köszörűköt fenje meg a fejszét. A fejsze vágja ki a fát, a fa, adja vissza a szépen szóló harangocskámat. Nem iszol meg a vizet. A nyulacska elment a macskához. Macska, fogd meg az egész vigye meg a vizet a hímson. Hajtsa a köszörűköt, a köszörűkő fenje meg a fejszét, a fejsze, vágja ki a fát, hogy a fa adja vissza a szépen szóló harangocskámat. A macska megfogta az egeret. Az egérket megütte
hajtotta a vizet, hajtotta a köszörűkön, a köszörűkön megfente a fejszét, a fejsze ki akarta vágni a fa, de a fa ilyetében összezsugorodott, és visszaadta a harangocskát. Itt a vége újságének, aki nem hiszi, járjon utána. Ami nem előtt be, a felállíthatja a kaput, csücs, enged oda.